Hauman Máté vagyok, színész, és ő pedig Slomó, a kutyám, aki a Futrinka Egyesülettől került hozzám, és most már 6. éve van velem. Én Facebookon hallottam róla először, és nagyon régóta szerettem volna magamnak egy tacskót. A választás az szerintem egyértelmű volt, tehát nagyon sok más szervezet közül talán a Futrinka volt az, ami a legszimpatikusabb volt, és utána a későbbiekben be is bizonyosodott, hogy jó az a rendszer, amivel dolgoznak, mert ez az 1 vagy 2 hetes átfutás, ameddig nem összeismerkedik a gazda és a kutya, ez egy nagyon fontos időtartam, de nálunk igazából szerintem egy fél nap alatt a Slomóval egyértelmű volt az, hogy mi jóba leszünk egymással. Mindenféleképpen örökbefogadás, és mindenkinek szorgalmaznám, mert annyi szeretett, éhes és jól viselkedő, kedves kutya van, aki alig várja, hogy otthonra találjon, hogyha ezzel lehet segíteni, és ők rengeteg sok mindent adnak azon túl is, akkor mindenféleképpen csak az örökbefogadás, és nem pedig az új kutya, új tenyésztő, és így. Azért fontos, hogy adójuknak 1%-át a Futrinka Egyesületnek adományozzák, mert rengeteg olyan kutyának segíthetnek, mint Slomó, és hihetetlen élményben lesz majd részük a továbbiakban, mert rengeteg szeretetet tudnak adni, és rengeteg odafigyelést és segítséget.